Köszöntöm a nézőket, idén sem marad el a Királyi Napok rendezvénysorozat, hogy milyen színes programokkal várják az érdeklődőket, megtudhatják a mai műsorunkból, tartsanak velünk! A megszokottnál kevesebb programelemmel, de méltón emlékezik meg Székesfehérvár az állam és városalapító Szent István királyról. Több helyszínen várja a Királyi Napok rendezvénysorozat augusztus 14-től több mint egy héten keresztül az érdeklődőket. Itt állunk Szent István szobra előtt. Nem véletlenül választottuk ezt a helyszínt, hiszen a Királyi Napok rendezvénysorozata az valójában tisztelgés Székesfehérvár történelmi múltja előtt, de egyúttal annak is felvezetése, hogy ez egy élhető, szerethető, modern város, amelyik képes a történelmével úgy bánni, sáfárkodni, hogy az egyik oldalon a büszkeséget, a másik oldalon a tiszteletet adja meg, de egyúttal arra is vigyázunk, hogy ez a város most is élhető, szerethető és vidám legyen. Tudjuk, hogy rendhagyó lesz most ez a Királyi Napok rendezvénysorozat az előző évekhez képest, hiszen mind időben, mind tartalomban szűkebb kell, hogy legyen minden, amit egyébként megszoktunk és megszerettünk. Ennek a koronavírus az oka, és az a helyzet, ami kialakult, és nyilván azoknak a szabályoknak, kereteknek a megfogadása és betartása, amelyek most a rendezvényszervezés tekintetében a minden szervezőt, minden rendezvényszervezőt kötnek, nincs természetesen ez alól nem kivétel egy önkormányzat sem. Ugye bejelentettük már, hogy milyen programok azok, amelyek nem kerülhetnek idén megrendezésre, mik azok, amik megrendezésre kerülnek, de egy kicsit másként, és mik azok, amelyek pedig abszolút hagyományos keretek között kerülnek megrendezésre. De talán soha semmi nem történik véletlenül, és hiszek abban, hogy a gondviselés talán jelzi nekünk azt, hogy ez az év ez alkalmas lehet arra, hogy egy kicsit lelkiekben jobban átéljük ennek az ünnepnek a jelentőségét, és azt, hogy mit is jelent ez városunk életébe. És én bízom benne, hogy most ezek a programok is megadják majd ehhez a megfelelő lehetőséget és megfelelő keretet. Örülök annak, hogy a koronázási szertartásjátékot más formában, más helyszínen, de meg tudjuk tartani, tehát ez a hagyomány sem szakad meg, és annak is, hogy rengeteg hagyomány lehet, hogy nem teljesen megszokott keretek között, de megtartásra kerül és folytatásra kerül az idei Királyi Napok rendezvénysorozat keretében is, aminek az idei megnyitója is egy kicsit rendhagyó, augusztus 14-én a fogadalmi szentmise után, a nemzeti emlékhelyen, nemzetünk történelmi bölcsőjének helyszínén kerül megtartásra majd az a kis rövid megnyitó, amelyik nyilván szerényebb, viszont remélem, hogy pont a helyszín okán lelki tartalomban még gazdagabb lehet, mint egyébként a megnyitó szokott lenni. És hát azt kívánom, hogy mindenki nagyon érezze, nagyon jól érezze magát ebben az időszakban. Szeretnénk mindenkit biztosítani arról, hogy minden szabályt, amit most a rendezvényszervezés tekintetében be kell tartani, azt betartjuk, és nem egy-egy nagy népünnepi elemre koncentrálunk, hanem sok kisebb programot szerveztek Krisztináék a város különböző pontjain, annak érdekében, hogy megélhessük az ünnepet, de közben egymásra vigyázni is tudjuk, és a biztonságáról az embereknek gondoskodni tudjuk. Aki jár a hétvégi időszakban általában a belvárosban, az látja, hogy rendezvény nélkül is nagyon sokan szoktak a belvárosba érkezni. Ez bizonyára így lesz majd a következő napokban is. Bízunk benne, hogy a szabályok betartásával, biztonságban, de mindenki nagyon jól fogja magát érezni. Invitálunk mindenkit tehát a Királyi Napok rendezvénysorozat különböző programjaira és annak különböző rendezvényeire. A Királyi Napok során találnak programot a családok, városba látogatók. Többek között koncertekkel, látványos középkori bemutatókkal szórakozhatnak a kikapcsolódni vágyók, de táncház is várja a népi kultúra kedvelőit. Nagyon sok kisebb programunk lesz, nagyon sok olyan program lesz, ami egy-egy kisebb helyszínhez csatlakozik, megemlékezés, táblaavatás, de néhány blokkba sorolva el tudom mondani azokat a rendezvényeket, ahova több embert is várunk nagy szeretettel. Természetesen mindenkit kérünk arra, hogy próbálja betartani azokat a szabályokat, amik ilyenkor kötelezőek. Ugye körülöttünk van egy olyan helyzet, amire figyelnünk kell, a vírus helyzetet, úgyhogy az lenne a legszerencsésebb, hogy mivel az egész városban kínálunk programokat, hogyha egy helyszínen nagyon sokan vannak, akkor tovább fáradnának a következő helyszínre, és ott töltenék el kellemesen az idejüket. Augusztus 15-ével kezdeném, hiszen akkor több program mellett a művészkorzónk, ami már hagyományos művészkorzó a belvárosban, utolsó állomásához érkezünk. A Városház téren, a Fő utcán és az Icsi-ligetben zajlik ez a program.
a Városház téren Keller János és Váradi Eszter Sára fog a Vörösmarty Színház részéről részt venni ezen a programon. Itt lesz a Borostyán Hagyományőrző Egyesület, akik bemutatókat fognak tartani, és 19 órakor az Icsiligedben pedig már a nagyon közkedvelt és várt programunk, az Albarégia Szimfonikus Zenekar Fúvós Kamara felállása fogja zárni igazából az idei év művészkorzóját. Augusztus 16-án, ami reméljük egy kellemes vasárnapi nap lesz, akkor az Icsiligetet szeretnénk programokkal megtölteni, hiszen ez egy olyan árnyas területe a városnak, ahova mindenki szívesen kilátogat, mi pedig szeretnénk felhívni erre a helyszínre a figyelmet, hiszen nagyon kellemesen el lehet itt tölteni az időt. Ez a nyáron be is bizonyosodott a művészkorzó estén. Ekkor egy családi pikniket szervezünk, ahol lesznek kézműves foglalkozások, fajátékok egész nap, és programokkal is várjuk az érkezőket táncházzal, balettszínházi előadással, zenével, hangszerbemutatóval, sok mindennel készülünk, és este természetesen kertmozival is. Augusztus 19-én az Öreghegyen a hagyományoktól eltérően nem öreghegyi mulatságot fogunk szervezni, hiszen ez most a jelenlegi szabályozásoknak ellentmondana, és ezt nem tudjuk megcsinálni, hanem egy öreghegyi művészkorzót szervezünk, ahol kisebb programokkal készülünk, és a borrend is itt lesz velünk, a Nóihegyi Szent István borrend, akik a borrendi programjaikat fogják 17 órától lebonyolítani a színpadon. Ekkor lesz majd az új kenyér megáldása is, 17:30-kor ide várunk mindenkit szeretettel. Augusztus 19-én a tervezetten, még az első gondolatainkban az szerepelt, hogy a Fricsai Katona Zenekari Fesztivált fogjuk megtartani. Ez azonban jelen pillanatban így nem fog működni, viszont a fúvós zenét sem kell mellőznünk a székesfehérvári királyi napokon, hiszen 19 órától a Városház téren és a főutcán a mi székesfehérvári helyőrségi zenekarunk fog térzenét adni. Augusztus 20-án Szent István király ünnepén az összes óriásbában lehet találkozni a belvárosban. Egészen a Városház tértől az Icsiliget végéig készülünk programokkal, az Országzászló téren, a Városház téren és az Icsiligetben is. Eljönnek hozzánk a kézműves egyesületek, akik lehozzák hozzánk a budapesti mesterségek ünnepét. Az Országzászló téren lehet kézműveskedni és viseletbemutatót lehet találkozni, és ott a megyei nemzetiségi tánccsoportok is be fognak mutatkozni napközben több alkalommal. Az Icsiligetben pedig már felállítjuk a lovagi tornát, ami a tavalyi évben nagy sikernek örvendett a királyi napokon, és lesznek foglalkozások, kézműveskedés az új kenyérrel kapcsolatban. Augusztus 21 és 23, ez az időszak fogja zárni az idei királyi napokat. Ekkor a koronázás ünnepi játékot valósítjuk meg a belvárosban. Kicsit másként, kicsit kisebb formában, de azt hiszem ugyanolyan szerethetően. Itt a középkort próbáljuk megjeleníteni majd egészen a Várfal Parktól, a plázától végig az Icsiligetig hagyományőrzőkkel, gólyalábasokkal, régi zeneegyüttesekkel, kézműves foglalkoztatókkal. A koronázási szertartás játékban új helyszínen, az Aranybulla emlékműnél 4. Kun László élete elevenedik meg a nézők előtt augusztus 21-e és 23-a között. A koronázási szertartás játék minden évben három szellemi pillérre épült, a korona szentségére, a templom víziójára és a koronázandó király személyére. Ebből a három pillérből idén az egyik kiesik. Kiesik, de bízunk benne, hogy azért mégis ez a szellemi konstrukció nem omlik össze, mert találtunk egy másik helyszínt, a Nemzeti Emlékhely helyett, ami legalább annyira át van itatva a hagyomány szerint a történelemmel, mint a bazilika, noha az emlékezet nem úgy őrizte meg. A Csúcsos hegyről van szó, Székesfehérvár határában, ahol a hagyomány szerint II. András az aranybullát kihirdette. Szokás volt, hogy Szent István rendelkezéseinek megfelelően minden király István napkor összehívta az országot és törvénynapot tartott Fehérváron. Elképzelhető, hogy az ország minden részéről sereglettek különböző gondjukkal, bajukkal, peres ügyekkel elbírálásra. Ezt a hatalmas tömeget a város nem volt képes befogadni, és ezért a város mentén, a város peremén tartották ezeket az országgyűléseket.
Az egyik ilyen volt a mai Gorzium helyén, kis emléktábla is őrzi a nevét, Fövény nevű falu, Fövény puszta, ahol az idén megkoronázott Kun László is több országgyűlést tartott, a híres fövényi országgyűléseket, ezeket ma már emléktábla jelöli. És van a másik, aki ha valaki fölmegy a Csúcsos hegyre és körbe tekint, akkor látja, hogy ez tulajdonképpen egy kiválóan alkalmas arra, hogy egy sok ezres hallgatóság előtt valamit kihirdessen, vagy adott esetben törvénykezzem. Idén ezt a hegyet egyben egy kihasználva annak természeti adottságait úgy használjuk ki, hogy mivel a templom vízióját felesleges volna azon a helyen fölkelteni, ahol templom nem állt. A középkori ember a világot hármas struktúrába képzelte el, nagyon egyszerűen van a evilági élet, van a pokol és van a mennyország. És ennek a hármas tagolásnak megfelelően épültek fel a középkor nagy misztérium játékait bemutató misztérium színpadok, és tulajdonképpen erre utalásként idén, szakítva a korábbi évek színházi hagyományaival, ahol a koronázási templom alaprajzán, síkban kiterítve játszott a történet, most vertikálisan mozdultunk előre, és egy háromszintű, a középkori misztérium játékokra hajazó színpadot építettünk, ahol az egyik legizgalmasabb és talán legtragikusabb Árpád-kori uralkodónak az élettörténete elevenedik meg a koronázási szertartásjáték keretében. Kun Lászlóról, vagy negyedik Lászlóról beszélünk, akinek egyébként a személyisége rendkívül sok művészt megmozgatott. Arany Jánostól kezdve hagy utaljak arra, és hívjam fel a figyelmet, hogy Arany János közismert életművében kevéssé ismertek azok a nagyszerű balladák, amelyek Édua, László, Kun László, Kun szeretője, felesége és Kun László személye köré szerveződnek, de Arany Jánostól kezdve a legújabb korig nagyon sok művész fantáziáját megmozgatta ez a tragikus sorsú és nagyon ellentmondásos személyiségű király. A hátam mögött egy igazi kincs van egyébként, és meg kell, hogy mondjam, hogy talán épp ez a szertartási játéknak köszönhető, hogy a raktárból kikerül, és bízom benne, hogy ezentúl már nem a múzeum raktárában, hanem egy méltó kiállító helyen kerül majd kiállításra. Ez Berki Violának Kun Lászlót ábrázoló festménye. Nagyon pontos egyébként, pontos utalás a királyra, a király személyiségére. Egy olyan emberről van szó, akit itt Fehérváron 10 éves korában megkoronáztak, és 28 éves korában bérgyilkosok megöltek. Ezen időszak alatt személyisége óriási változáson ment keresztül, mert apjától egy rendkívül szétzilált, ellentmondásokkal terhelt Magyarországot örökölt. Egy olyan országot, ahol a pártoskodó főurak nagyobbaknak képzelték már magukat, mint a király, és tulajdonképpen, ha összefogtak, nagyobbak is voltak. Csak gondoljunk bele, hogy tavaly a koronázáskor volt egy jelenet, amikor megelevenítettük, hogy negyedik Béla fölállította azokat az urakat, akik a jelenlétében lemertek ülni az asztalhoz, és elégette a székeket. Kettő emberöltőnek kellett eltelni, és ennek a negyedik Bélának, akinek a jelenlétében még ülni sem volt szabad, az unokáját, mármint trónon ülő kiskirályt az egyik nemzetségbeli fölkapta a trónról, és a buzogányával elfenekelte. Most azért képzeljük el, hogy egy király, akit elfenekelnek. Hát ilyen országokban kellett uralkodni és rendet tartani negyedik Kun Lászlónak, nem is sikerült. Az Árpád-ház alkonyáról beszélünk. Negyedik Béla volt valószínűleg a zenit, a tetőpont, megmentette az országot a tatárdulástól a második honalapítóként, ezért tiszteljük őt, de ezt követően különböző történelmi együttállások miatt bizony ez az uralkodóház hanyatlásnak indult, és ennek a hanyatlásnak a tragikus története testesül meg tulajdonképpen Kun Lászlóban. Végtelenül izgalmas maga a személyiség és maga a történet is. Negyedik Kun Lászlót idén Sarádi Zsolt, a színházunkhoz frissen szerződtetett művész fogja életre kelteni. Varga Gabriella lesz Kun Erzsébet az édesanyja, Éduát Varga Lili kelti majd életre, ő volt a Kun szeretője.
Azt gondolom, hogy mindazokat, akik szerepték a koronázási szertartásjátékokat, érdekli a magyar történelem, a kora középkor, és ezen belül is az Árpádház története, idén sem fognak csalódni. Hisszük, követjük, műveljük a régit, szeretjük és csináljuk az újat. Ez az Alba Régia Tánc Együttesi elmondata. Most ebben a pillanatban megérkeztünk a táncház elé vendéglátónkkal, Majoros Andorral, a Királyi Napok Fesztivál igazgatójával. A Királyi, ez nem elszólás részemről, hanem azért történik ez így, hiszen a koronavírus járvány okán ebben az esztendőben hosszú évek óta először egy sokkal kisebb fesztivált tudtak megszervezni az Alba Régia Tánc Egyesület munkatársai itt a Malom utcai táncházban. Tehát vendéglátónk Majoros Andor. Azt gondolom, hogy ez a Királyi mindent elmond erről az esztendőről, viszont az a gondolatsor, amelynek mentén megszületett, nagyon-nagyon fontos. Igen, hát nagyban készültünk, ugye a tavalyi 24. Királyi Napok Nemzetközi Néptánc Fesztivál után a jubileumi 25-re, még a járvány helyzet előtt a potenciális 8 meghívott külföldi csoporthoz elért a meghívónk, és elfogadták nagy örömmel meghívásunkat a 25-re, de sajnos ennek ez a járványhelyzet ugye keresztbe tett, de mi nem csüggettünk, és tényleg dacolva a vírus helyzettel kitaláltuk magunknak, hogy a folytonosságot figyelembe véve, és azt, hogy 25 évig lelkes fehérvári közönségünket ne hagyjuk kis fesztivál hangulat nélkül, ezért kitaláltuk, hogy Királyi, egy maroknyi, de mégis a régi hangulatokat idéző fesztivált szeretnénk megcsinálni, amit a főhadiszállásunkra központosítottunk ide a táncházba, Malom utca 6 alá. Ez így van rendjén. Ugye vasárnap kezdődik a fesztivál, és itt lesz az első rendezvényünk, mégpedig a táncház előtt. És egy legendát köszönhetünk, hiszen Pesovár Ferenc születésnapját ünnepelünk, rá emlékezünk. Mi mindent köszönhet a népi tánc, illetve általában a népi kultúra Pesovár Ferencnek? Hát igen, Feri bácsi születésének 90. évfordulójára emlékezünk, egy kicsit elkésve bár, mert ugye április 23-án lett volna ennek a napja, és ennek szellemében akkora terveztük az ő tiszteletére és emlékére fotókiállításunkat egy kis emlékműsorral, de ezt most bepótoljuk, és hát a szakma, az Alba Régia köszönheti neki Mezőföld, Fejér megye néptánc és népzene gyűjtéseink kívül még számos olyan gyűjtést, mint a Tyukodi, Tyukod község táncélete, Kalotaszegen is, és hát gyűjtőtársaival, a régi öregekkel, régi nagyokkal, Martin Györgyel, Pesovár Ernővel, bátyjával, András Farvi Bertalannal, Kallós Zoltánnal is tényleg olyan hagyatékot tettek le az asztalra, amiből mi mostani népművészek, néptáncosok, népzenészek dúskálunk. Sovár Ferenc hitet adott nekünk, én azt gondolom, a ma fiataljainak, hiszen rendkívül fontos az ő munkássága, hiszen olyan kulturális örökséget tárt fel, ami ebben a pillanatban pótolhatatlan. Amikor róla beszélünk, akkor a táncművész, a népi táncos mit gondol, hiszen ő a népi tánchoz is értett? Igen, én nem voltam még akkor a Fejér megyei népi, akkori Alba Régia elődje, Fejér megyei népi együttes tagja, amikor régi öregebb táncos társaim mesélték, hogy Feri bácsi mindig bejött a próbára, és nézte, ugye ő szaktanácsadóként is segítségére volt a táncegyüttesnek, és elmondta a véleményét, sőt, le is táncolta, hogyha azt mondta, hogy na ezt a kalotaszegi legényes figurát nem így kell táncolni. Én már csak legendákat tudok róla, de azt hiszem, hogy ennek szellemiségében működünk azóta is, és próbáljuk ezt a fiataljainknak is továbbadni. Nem lehet kétséges, vasárnap 14 órakor nagyon-nagyon sokan lesznek itt, hiszen ezzel veszi kezdetét a Királyi Napok. Most pedig menjünk be, hiszen szorgos munka folyik, tudjuk, bent a táncházban, hiszen ezt az épületet, illetve a két színteret elő kell készíteni a következő napokra. Ebben a házban sokat nevetünk, megbocsátunk,
és elnézést kérünk. Egymásnak segítünk, hangosak, beszédesek és megértőek vagyunk, nagy álmaink vannak, és együtt visszük véghez, mert szeretünk. Ez egy remek gondolatsor, még pedig azt hiszem kifejezi mindazt, amit a népi kultúrában a néptánchoz értő és szerető emberek gondolnak. Így van, ezt a mottót még a 2017-es végzős alapfokú művészeti, illetve alapfokú néptáncpedagógusi tanfolyamunk résztvevőitől kaptuk emlékbe, amiért két csodálatos évet töltöttek itt, és megtanulták a szakmai alapokat, a barátságot, a szeretetet, és tényleg a házunknak azt a szellemiségét, ami fennállása óta végigkíséri. Nos, tehát megérkeztünk az előcsarnokba, itt is szorgos munka folyik, és természetesen már a jegyárusítás is megy. Ugye azt tudomásul kell venni a székesfehérváriaknak, hogy itt azért meghatározó, hogy mennyien jöhetnek be. Hogy sikerült ezt redukálni, hol tart most a jegyárusítás? Hát nagy szerencsénkre több programunk is már telt házas, vannak még ugye olyan programjaink, amire lehet jegyet kapni, ezt az Alba Régia honlapján lévő információ alapján, illetve hát itt a táncházban ezt még be lehet pótolni, de ennek is ugye véges a létszámkorlátja, betartva ugye a járványügyi szabályzatokat, és hát most ez a kényszerhelyzet egy nagyon szép színház termet, illetve egy nagyon szép ültetett nézőteret erőszakolt ki belőlünk, de azt hiszük, hogy ezt meg is fogjuk így tartani a vírusmentes időszakban is, mert nagyon kellemes színházi kamara hangulatot teremt. Nos, hát akkor én azt javaslom, hogy menjünk be, annál is inkább, hiszen a táncház nagy terme meg annyi csoda pillanatot rejtett az elmúlt időszakban, olyan időszakban, amikor hát egy tűt sem lehetett leejteni, ez gyaníthatóan most is így lesz. Időközben megérkeztünk a nagy teremben természetesen, hát itt zajlik majd az életre, jelenleg is folyik a munka természetesen, hiszen ahogy az imént már beszéltünk róla, fantasztikus lesz ez a környezet, én azt gondolom, hogy valóban érdemes megtartani. Mint ahogy azt hiszem nagyon sokan várják azt is, hogy az Alba Régia Tánc Együttes bemutassa azt a műsort, ami már nagyon-nagyon hiányzik nekünk, és hát azt hiszem, hogy ez egy méltó környezet hozzá. Mit láthatnak a nézők? Hát az első nap királyi napok nyitányaként Pesovár Ferenc emlékkiállítás után tényleg a bent ragadt figurákat szeretnék kirázni a lábukból az Albások Hagyományérzők című műsorunkba, ami ugye az elmaradt április 28-ai Táncvilágnap pótlása. Reméljük, hogy mindenki, aki el akart jönni a színházba, azok közül itt lesznek sokan. Hát helyhiányában szerintem majd ezt a műsort úgyis meg kell ismételnünk, de fantasztikus koreográfiák, fantasztikus táncosok, és az Albáról jellemző több generációs táncos gárda mutatja be, így a felnőtt csoporton kívül a szenyorok, illetve az arami pulutyka csoportja is fellép. A hagyományérzőkről beszéljünk, hiszen önmagában már ez a meghívó is, ez a szó is nagyszerű. Milyen műsort láthatunk? Tehát egy nagyon jól szerkesztett műsor, ugye a magyar nyelvterület, a szűkebb hazánk, illetve Erdély, Felvidék tájairól, és hát az Albásokra oly jellemző sokszínűség és vidámság és amatőr, de profizmus. Tehát megérkeztünk hétfőhöz, én azt gondolom, hogy ez egy már is egy nagyon-nagyon várt, hiszen elkezdődik a tánc, amiért jöttünk. Így van, Királynapok Fesztiválunk mindig nagy hangsúlyt fektetett arra, hogy a külföldi csoportokon kívül a határon túli csoportok, illetve a magyarországi kisebbségi együttesek, zenekaroknak is bemutatkozási lehetőséget adjon. Így találtuk ki Határon innen és túl című programunkat, ami még 3 héttel ezelőtt büszkélkedhetett a Vajdasági Cirkalom táncegyüttessel, de sajnos az országok színre osztása a járványügyi helyzetben nem engedi meg, hogy ők átlépjék szerb határt. Így megkértük régi fesztiválozós társainkat, barátainkat, a Devecseri Flárebeást, hogy ugorjanak be, és így lett csak Határon innen ennek a programnak a neve. Igen, és a házigazda természetesen a szenyor. Így van.
20. esztendejük óta működnek folyamatosan, fiatalosan, örömmel, lendülettel és egyre bővülve, és hát ők is készültek ugye ebben az évben arra, hogy nagyszabású ünnepséget tartanak a külföldi partnereikkel, csoportokkal, belföldi barátokkal. Ezt is egy kicsit Királynyivá zsugorítva megtartjuk a hétfői napon az ő ünnepüket az ő házigazdaságukkal. Érdeklődéssel várjuk, és nem különben a keddet. Én azt gondolom, hogy a kedd pedig mindig nagyon jók a folkestek, ugye azt már régóta tudjuk, és ráadásul olyan csapatokat láthatunk vendégül, és láthatunk mi néptánckedvelők, akik azt hiszem, hogy megérdemlik a nagy figyelmet. Igen, a keddi nap az ifjúságé, és örömmel mondhatom, hogy tavaly elsőként kezdeményezői, illetve szervezői voltunk az első Folkid nemzetközi gyermek néptánc népművészeti fesztiválnak, a Folklor Fesztiválok Magyarországi Szövetséges az Örökség társszervezésével, támogatásával. Azt mondhatom, hogy feltettük a lécet fehérváriak, az albások, és idén is terveztük a szövetséggel azt, hogy megrendezzük a második Folkidet, de külföldi csoportok hiányában szintén belföldi programokkal egy ilyen országos karavánként fogjuk ezt megcsinálni, aminek ez az augusztus 18-i keddi program, az Alba Régi Alapfokú Művészeti Iskola növendékeinek gálaműsora, illetve Újra száll a páva Székesfehérvára című gyerekpáva gálánkkal csatlakoztunk. Így van, hiszen a felszállott a pávára emlékezünk annál is inkább, hiszen a Pulutyka fantasztikus sikert adatott, és ugye ők lesznek a házigazdák, jó újra látni őket, hogy hogy fejlődnek, és mi történt velük az elmúlt időszakban. Igen, pávásaink közül most már nem csak a Pulutykával büszkélkedhetünk, hanem az Arami Guba csoportjának ifjú tehetségével, Trenka Mátéval is, aki ugye a 2019-es évadban a középdöntőig jutott, és kápráztatta el a zsűrit, a közönséget, mi pedig albások büszkélkedhettünk rá. Rendkívüli tehetség, annyi szent, és azt hiszem, hogy a remek este után a búcsúnap is olyan lesz. Én már most félek tőle, mert én azt hiszem, hogy sok könyv fog folyni, hiszen ez egy egészen kivételes hangvételű és gondolatiságú történet, de azért még a szerda itt van nekünk. Igen, szerdán megpróbáltuk azt a hangulatot, közkincsét tenni, ami eddig a 24 év alatt csak az ide látogató, meghívott külföldi csoportoknak volt megadatott, vagyis hogy a fesztivál zárt körülön a Coco Loco zenekar karibi hangulatával zárjuk, mindig fantasztikus visszajelzéssel természetesen a külföldi csoportoktól. Erre sajnos a közönség nem tudott bejutni, most megosztjuk velük ezt a hangulatot, hogy a külföldi csoportok milyen feelinggel mentek haza tőlünk. Most pedig azt mondom, hogy menjünk ki, hiszen annál is inkább, hiszen kint az udvaron is már épül-szépül az udvar, kész a színpad, majdnem, ezt látni fogjuk természetesen, hiszen az udvaron kerülnek sorok azokra a koncertekre, amiket szintén nagyon várunk, úgyhogy nézzük meg. Megérkeztünk az udvarra, hiszen itt is lesz rendezvény, méghozzá fantasztikus rendezvények. Mindjárt vasárnap, kérem szépen, este 9-kor érdemes megvárni, hiszen Ferenczi Gyuri és az első pesti Rackák lesz a vendég. Ferenczi Gyurival mindig jó találkozni. Elárulok egy titkot nekem, 90-es évek elejétől nagy kedvencem Ferenczi Gyuri, amikor még a Harfield Davidson színeibe muzsikált, és azóta is az a szellemiség, főként az, hogy a folklor világába is belekóstolt, illetve a Rackákkal együtt ezt képviselik modern hangzással, az ő humorával és az ő zenei stílusával, úgy gondoltam, hogy itt a helyük. Egyértelmű, és ő is szívesen jár Fehérvárra, ezt tudjuk régről, hiszen esztendőről esztendőre tavaly is itt volt. No, aztán utána pedig Coco Loco. A Coco Locóról már beszéltünk az imént, én azt hiszem, hogy az abszolút feldobja az utolsó napot, annál is inkább, mert hogy az utolsó napon nem csak ez lesz, hanem ti is különlegességgel készültök.
Igen, az Alba Régia Táncegyüttes kezdi ugye a hagyományérzők műsorával a királyi napjainkat, és egy meglepetés oldalukról mutatkoznak majd be a közönségnek a Kokolokó koncertjének a szünetébe bent a nagyterembe, amikor bemutatják, hogy nem csak a néptánchoz értenek, hanem otthon vannak a slágerekbe, a régi örökzöld dallamokba, egy kis retro hangulatot hoznak elénk, Csak egy tánc volt című rendhagyó sláger múzeumukkal. Nos, hát nem maradt más hátra, mint invitáljuk meg a székesfehérváriakat, akik igénylik már az ilyen fantasztikus közösségi programokat. Nagy szeretettel várunk mindenkit, aki az elmúlt 24 év fesztivál hangulatát szeretné újra felidézni itt a táncházban, főként azokra a programjainkra, amikre még jegy kapható, így a Racka koncertre, a Kokolokóra, illetve a Határon innen lévő programra. Így legyen, nem tudok én sem mást mondani, kedves nézőink, mint hogy várjuk Önöket, hiszen a 25. esztendő kötelez. Figyeljünk oda a népi kultúrára, és ennek a legjobb módja most itt a Malom utcai táncházban vasárnaptól szerdáig lesz. Kedves nézőink, a köztérben a királyi napok programsorozatát ismerhették meg kicsit részletesebben. Köszönjük, hogy velünk tartottak, viszontlátásra!